Sziasztok! Mai nap egy Ubiquiti termékpalettájáról egy új terméket nézzünk meg, veszünk górcsőre. Ez nem más, mint a EFG, a Enterprise Fortress Gateway. Ez a kontrollerek, gatewayek, routerek között a legmagasabb kategóriai tudású eszköz jelenleg, bár a Ubiquitinél folyamatosan vannak fejlesztések. Megnézzük, hogy ez eszköz miben tud többet az elődjeitől, miben másabb, és kibontjuk a dobozt, hogy mit tartalmaz. Nézzük is meg, hogy mit találunk a dobozban. A már jól ismert Ubiquiti csomagolás. Tehát ő lenne a delikvens, jól ismert formfaktor, szálcsiszolt, rozsdamentes fémszerkezet, masszív súly, és ami egyből szembe tűnik, hogy nem fix tápegységek. Két redundált hot swapos tápegysége rendelkezik, 150 wattosak egyenként, amelyet ezáltal egyenként lehet cserélgetni, és magasabb rendelkezésállást tud biztosítani a redundancia miatt. Rengeteg ventilátor, tehát nagy hővel dolgozik. Nézzük meg, hogy mit is tartalmaz, tudásilag mit raktak bele az eszközbe. Tehát az elődje az EFG-nek miatt megjelent az ODM Pro Max volt, ami kicsit másabb kialakítású volt. Eleve fix tápegysége rendelkezett, nem volt redundáns, rendelkezett két rögzítő hellyel, ahova alapvetően SSD-ket tudtunk tárolni, tehát MVR-ként is tudott működni, viszont a portszámban és teljesítményben azért lényegesen alacsonyabb volt, mint az EFG. Azon rendelkezett 8 darab gigabites porttal, és a van oldalról rendelkezett egy darab 10 gigás SFP modul, ami van fogadott, meg egy darab 2,5 gigás rezes van oldali porttal. Az eszköz teljesítményben is, processzor szinten is kevesebbet tudott. A gyártó állítása szerint 2000 feletti kliensszámot tudott kiszolgálni, és nagyságrendileg 200 eszközt, amit a kontrollerként vezérelt, és 5 gigabites adatforgalmat tudott magán keresztül rútolni. Ő egy másabb kialakítás, más portokkal, más processzor teljesítménnyel rendelkezik. Ez a ODM Pro Max-ban megkapott 5 gigabites routing helyett egy 12,5 gigabites routingot tud az eszköz, és a portok teljesítményét is lényegesen megnövelték. Rákerült egy SFP portban a 25 gigabites SFP, ami lényeges nagyobb sebességet tud produkálni, tehát van rajta egy darab 25 gigabites SFP port, mint van, és van rajta egy 2,5 gigás részport, mint van, illetve ráhelyeztek még 2 darab 10 gigás SFP modult, és egy darab 25 gigás SFP modul helyett. Az az érdekesség benne, hogy ezeket a modulokat ugyan két van hellyel van az eszköz ellátva, de nem vették teljes mértékig fixre. Be lehet állítani 2, 3 vagy 4 vant is, a rendelkezésre álló portok alapján tudunk benne sáfárkodni a átvitel sebességgel és a van portok számával. Mire tudjuk ezt használni jobban, mint a másik eszközt? Miben másabb? Mind a kettő eszköz, ami volt a piacon, a ODM Pro Max is, meg az EFG is már tudta a Shadow módot. Ebbe egy kicsivel több funkciót rakta bele a Shadow módon kívül is. Elérhető benne a redundáns tápegység, ami egy minél nagyobb rendszernél egy nagyon fontos tényező, hogy az SLA-t azt magasan tudjuk tartani, és a multi VLAN load balancing az elérhető benne, tehát a több vant használunk, akkor a terhelés megosztást az eszköz már intelligensen próbálja megoldani, vagy az általunk beállítottak alapján. Egy ideig ezt a ODM Pro Max-ban is engedélyezve volt, de egy frissítéssel ez sajnos kikerült. Nyilván a gyártó észrevette, hogy a saját termékének csinál konkurenciát, így ez a funkció már csak a EFG-ben érhető el.
Ő egy enterprise termék, az azt jelenti, hogy díjreg után érhető el, ekkor viszont projektárat kapunk rá, és projektvédelmet. Az eszköz listára $1 olcsóbb, mint $2000, tehát nem egy olcsó történetről van szó, de a kiszolgált teljesítménye az mutatja is, hogy más irányba lő vele a gyártó. A gyártó adatai szerint 5000 végfelhasználó feletti átvitelt tud produkálni vagy kiszolgálni, és több mint 500 eszközt tud a kontrollerként kezelni. Többet adtunk már el belőle, egyelőre az ügyfelek folyamatosan dicsérik, használjátok ti is, nézzétek, mit tud. Ne feledkezzetek meg, az eszköz díjregisztrációt kötött. Előző videónkban a kollégáim pontosan elmondják, hogy ez milyen folyamaton kell végelsetek rajta, illetve, hogy az eszközhöz további garanciabővítés is vásárolt a Ubiquiti-nál, ami nem csak garanciabővítés, hanem egyéb support és gyorsító garancia eljárást is tartalmaz, illetve ha komolyabb rendszert terveztek, akkor a tápegységből rendeljetek plusz tartalékot. Használjátok az eszközt, sziasztok!